Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket belföldön és külföldön a mai Rákkérdés adásba. Egy nagyon kényes témát érintünk ma, ahol én az utóbbi hetekben olvastam egy híres fog szakértőtől, hogy hát mi az amalgán, a Weborvosban jelent meg ez a cikk, és hogy az amalgán az nem káros, és a higany, hát az nem érdekes, ugye. Esetleg csak akkor lehet probléma, hogyha éppen beültetik ugye a töméseket a szájunkba, és különben nyugodtan alhatunk. 20 évvel ezelőtt a Max Planck Intézetnek egyik világhírű professzor dr. Gross egy nagyon nagy tudományos közlemény sorozatba ismertette az amalgám fogtömésének katasztrofális kihatásait. És mai drága vendégünk szintén hozott itt nekem információkat, hogy még tovább gyarapíthassam a kedves nézőnek az információit. Ugyanis most már azért ébredezünk, nem csak a rákellenes harcban a holisztikus eljárások nyernek egyre több teret, éppen ma volt róla szó, hogy kérem szépen a holisztikus ortomolekuláris, vagy galvanoterápia, vagy IPT-vel 20-szor hosszabb élettartamot lehet áttétes rákosoknak biztosítani, és mint állandóan hallom, hogy evidence-based medicine, hát igen, kérem szépen, én bármelyik onkológust, többek közt nagy szeretettel Láng István professzort és az Országos Onkológiai meghívok ide, és akkor beszélhetünk a tényekről, hogy a klinikai rákkezelés ugye mit tud biztosítani, hogy ugye biztosan ismeri Morgan Ward Burtonnek a munkáját, hogy az 5 éves túlélés az 2,1%, és azt is ismeri biztosan, hogy Oasis Hope a világon magán rákklinikájánál például áttétes mellrákosoknak 4 éves túlélése 78%. A mi ortodox rendszerünknek például a kolorektális daganatoknál vagy tüdődaganatoknál még ennél is jobb, de most a témánk az, hogy egy bátorasszony, aki 20 évig külföldön is megmutatta, hogy a magyar fogorvoslás milyen kiváló, elmondja nekünk, a kedves nézőknek, és én nagyon-nagyon, nem is tudom elmondani, mennyire boldog vagyok, hogy dr. Rippe Emília a sok-sok munkája mellett elfogadta a meghívást, és őszintén fog beszélni a tényekről, a kőkemény tényekről. Joga van, amit ma is a Gyógyultak klubjában mondta, mindnyájunknak egy életünk van. Azt, hogy egy lobby mit hazudozik nekünk össze, most is megint megjelent egy emberke, aki elmondta, hogy ő 20 évig volt a világ egyik legnagyobb lobbyának a gyárába, és ott csupa hazugságra kényszerítették őket, micsoda. Tegyünk tiszta lapot az asztalra az emberek, az emberiség érdekébe. És ezért a legnagyobb tisztelettel és elismeréssel és megbecsüléssel köszöntjük itt dr. Rippe Emíliát, aki küzd a magyar emberekért, és rámutat, hogy az amalgám fogtömés, a gyökérkezett fog igenis milyen problémákkal szembesít. Mert ha itt kérem szépen az Európai Bizottságnak az egyik közleményét olvasom, akkor a következőket lehet olvasni. A mindennapi életben előforduló fémek gyakoriságát a következő felsorolásban láthatjuk. Az ivóvízbe arzén, bárium, kadmium, króm, ólon, rész, higan, stb. Élelmiszerekbe adalékanyag formájában résztől alumíniumt kezdve, amit el tudunk képzelni, a halakban metilhigany, a műtrágyákban kadmium, a kozmetikumokba, drága magyar asszonyok, alumínium, ólom, higany és titán, a dohányzásban ólom, kadmium, stb. Raktározódik a szervezetbe. És itt vannak aztán ezek a vicces dolgok, kérem szépen, hogy persze, ha raktározódik a szervezetbe, akkor azt nehéz kimutatni, és akkor, ha akkor vizsgálom a beteget, akkor bizony nagyon problematikus, hogy most mitől lesz szegény beteg, mert azt is most már az Európai Tanács, ott is vannak azért becsületes emberek, akik szeretik az emberiséget, és nem arról beszélnek, hogy a highest priority is the depopulation, szóval az emberírtás, a népírtás ugye az elsődleges prioritását. Lehet, hogy Henry Kissingernek igen, de nekünk nem. De itt van kérem szépen a nehézfém kivezetés alapján készülő terápiával kezelhetőnek lenne a magas vérnyomás, élelmezés, agyvérzés, multiple szklerózis, depresszió, allergia, neurodermatitis, autoimmun megbetegedések, ugye tudjuk azok a betegedések, amikről nem tudja a klinikai orvoslás, hogy miről van szó, és a rák.
és kérem szépen az EU fehér könyvébe, és ezt a legnagyobb örömmel olvasom, végre valaki fölfogja, hogy a megelőzés lenne a legfontosabb az emberiség számára, de az ugye sokba kerül, meg az nem érdekel a gyógyszermafiának. De itt van kérem szépen még valami, ami engem megragadott, a nehézfémek minden civilizációs betegséget kiválthatnak és felelősségre állhatnak. Ezt az Európa Tanács és az Európa Parlament így nyilatkozik, hála Istennek, mert a diagnózis a nehézfémek kivezetésének kezelése alapterápia legyen, ezt írja az Európai Parlamentnek a nyilatkozata, minősítve a krónikus betegségek megelőzése és kezelése kapcsán. És ezért még egyszer a legnagyobb örömmel, tisztelettel köszöntjük itt stúdiónkba, eléggé hideg napon, ugye nem volt azért olyan egyszerű ma jégben, mindenbe, stb. Ide jönni, hogy elfáradt hozzánk és elmondja a valóságot az amalgám fogtömésről, elmondja a valóságot a gyökérkezett fogaknak és a krónikus degeneratív betegségnek az ok-okozati összefüggésről, mert azt meg kell mondani, és bocsássam meg a kedves nézők, ha azt mondom, hogy a kutya se kérdezi, ha egy rákos beteg bemegy egy orvoshoz, hogy mi van a fogaival, van gyökérkezett foga vagy amalgám fogtömése, és én emlékszem, hogy annak idején, mikor én elkezdtem ezt hirdetni kis hazánkba, hogy itt egy komoly összefüggés van, és itt már voltak olyan betegek, akik ezt el is mondták, akkor ha az első 2-3 évben jöttek a fenyegetések, mint most is ugye egy lobby részről jönnek az életveszélyes fenyegetések, de én azt szoktam mondani, a halál az nem fáj, de az igazság a szabaddá tesz. Ennek értelmében a legnagyobb szeretettel, tisztelettel és elismeréssel köszöntöm dr. Rippl Emiliát, hogy elfáradt hozzánk. Köszönöm a meghívást. Tehát ugye az amalgám az egyik mai fő témánk. 19. század elején USA-ban a nagyon jómódú pácienseknek a kiváltsága lehetett ez a fogtömés. Sajnos azt kell viszont mondanunk, hogy a mai napig nem igazán veszített népszerűségéből, ennek elsősorban az olcsósága és a tartósága a fő oka. Nagyon ellentmondásosak. Tényleg valaki beüti ezt, hogy amalgám fogtömés az interneten, hát kapott hideget, meleget. Mi az igazság? Egy fogorvos, gyakorló fogorvos szemszögéből. Azért már hozzáteszem, hogy ahogy megy föl az ezüstára, már nem is a legolcsóbb tömés, úgyhogy szerintem van már olcsóbb tömés. A végén jó befektetés lesz ez, igen, szépen. Tehát ez most már majdnem, hogy erről is szólhat. Nem véletlenül gyűjtik össze, na de Magyarországon környezetszennyező anyagként gyűjtik össze, szkafanderbe, ugye, és a higanyt is így tárolják és szállítják ki. Tehát megkérdezem azt, hogyha egy olyan anyag, ami környezetszennyező, és abszolút mindenhol a legfontosabb elővigyázatosság kell, akkor miért a legjobb helyen az emberek szájában van? Hát 1924-ben már dr. Alfred Eduard Stock megmondta, hogy a tömésekben lövő higany egészségkárosító hatású. Azóta mert ő maga is beteg volt, tehát ő gyakorlatilag ő egy nehézfémmérgezett valaki volt, csak sajnos a II. Világháború közbejött, és ezért nem lett betiltva, és ő meghalt. Tehát nem volt a több bizonyíték. De Amerikában kétszer is betiltották, mert azt mondták, hogy elhűítik az embereket. Na most ez nem változott egyébként. Mondjuk el, már nemzetközi kitekintés is azért elég ambivalens, sajnos. Tehát nem túl nagy a fejlődés amalgám terén. Amíg azt mondjuk, hogy ez egy gyógyászati eszköz, és mindenki tudja, hogy hát majd, ha be fogják játszani, fogjuk Persze látni. kérnénk szépen a képeket, a kollégákat meg. A másodikat, ha lehet először, nem tudom, mert abban van az amalgámról. Tehát gyakorlatilag az amalgám, amit ma biztonságosnak mondunk, az még csak kémiai kötésben sincs az összetevői. Tehát ez egy fizikailag összekevert mismás. Tehát így kézzel össze lehet keverni, gyúrni. Ez össze van gyúrva, 50% a folyékony higany. Az a higany, amit a lázmérőkben látunk, vigyázzunk, hogy a gyerek nehogy hozzányúljon, amit nem is lehet most már igen, abból a higanyból készül. Na most nyugaton azt mondják, hogy szilver, meg ezüstömés. Na most ettől úgy mindenki elájul, de azt mondanánk, hogy higanyt tömés kapsz, akkor mindenki hanyat vágódna, mert mindenki tudja, hogy a legveszélyesebb, második legveszélyesebb anyag a Földön. Tehát 50%-ot, és azért tettem oda azt a két képet, mert csináltak egy jobb amalgámot.
A jobb amalgám annyiból látszik, hogy ugye a színek változtak, kicsit több ezüst van benne, ez az kevesebb tallium, de a higany az 50%, tehát ami igazán mérgez, és mi a higany? Egy folyékony fém. A száj melegébe párolog. Tehát egy higany gőzbe tárolja, hogy valaki ugye megy föl rögtön az agyba, tüdőbe, a vérbe, és mindenhonnan, majd fogjuk látni azt a képet, hogy mit tesz a szájüregen belül. Ami ugye különösen faramúci ezzel, hogy egy rejtett mérgezést okoz, tehát ugye szépen lassan oldódik. Olyan, mint egy homöopátiás kezelés. Kis adagokba ez a lassan ölő méreg, ami végül is kis adagokba állandóan ugye lipoid, tehát egyrészt zsírban oldódik, be tud menni a membránon keresztül a sejtbe, tehát nem csak a sejten kívül, tehát a nyirokrendszer tudja blokkolni, hanem bemegy a sejtbe. Ott a sejt magig eljut, egyetlen higanyatom az egész DNS-t meg tudja változtatni, és a mitokondrium, ami a legfontosabb ugye az egész energiaháztartásunkban, tehát egy mitokondriális szindrómát okoz. Ma már az egész orvoslásnak ott kéne lenni, hogy mitokondriális gyógyítás. Hát, drága Emília, mi nem beszéltünk össze, mert ma annyira sok ember volt a Gyógyutak klubjában, ezért már bearanyoznám a kezeit, kérem szépen, ugyanis a mi fölfogásunk az, hogy a rák és a többi krónikus betegség. De nem vagyok egyedül, Palnős Szima, Nilant Hartwell, vagy valaki azt mondja, Dávid Tamás meséljen, amit akar, kérem szépen, de ott volt a 3 Nobel-díjas, meg ott voltak még más emberkék is, akik azt mondták, hogy kérem szépen C-vitamin hiány, oxigén hiány, akkor különböző antioxidáns hiány, stb., nyomelem hiány, stb., a mitochondrium károsodásától indulnak el a krónikus degeneratív betegségek. És ezért, hát én komolyan mondom, nem tudom megmondani, hogy itt a nézők előtt, hogy megértsék, hogy kérem szépen a higany is, és ezért én állandóan papolom, hogy az amalgám fogtöméseket el kell távolítani, a gyökérkezett fogokat ki kell húzni, mert ez méreg. És ha az okokat, a rák okait nem szünteti meg a beteg, akkor aranyat lehet, vagy bármit lehet tenni az asztalra, az a beteg nem tud egy áttétes rákból meggyógyulni. Hát nagyon köszönöm, hogy ezt így, ilyen világosan, érthetően kibontad. Fantasztikus. Ugye volt egy vizsgálat, hogy elhunyt fogorvosokat vizsgáltak, agyalapi mirigyében igen magas higanykoncentrációt találtak, és mondhatjuk azokat az elszomorító következtetéseket, hogy nagyon sok fogorvosnak bizony autista gyermekük van. Mi ezzel a tapasztalat? Nem csak az, 400-szoros a hipofízisbe, átlagban a fogorvosokban a higanytartalom. A gőzöktől. A gőzöktől. Na most itt jön be az, ugye, hogy érthetetlen, saját magukat mérgezik. Tehát egy olyan társadalmi réteg, akinek pont neki kéne kiállni. Mérgezi saját magát, a fogorvos nőknek a gyermekeik betegek, vetélnek, meddők, az asszisztens nők, csak kéne egy statisztikát csinálni, hogy milyen betegségek vannak ebbe a társadalmi rétegbe, és saját magukat mérgezik, és semmit nem tesznek ellene. Tehát most még nem mondom azt, hogy a beteget védje saját magát, és azzal már is védné a beteget is. Tehát itt egy farizeus társadalom van, aki ugye erről beszél, arról beszél, de gyakorlatilag a lényeg az lenne, az oktatás sem megfelelő, ugye, mert erről senki nem beszél, erről én nem tanultam. Ezt én nekem egész máshol kellett megtanulni. Ugye mi a fő másik szituáció, hogy mondjuk nézik panoráma röntgennel a fogokat, ott minden csendes, minden rendben van, és ez egy nagyon jó oka arra, hogy nem nyúlnak hozzá. Jó, hát az amalgámot lehet látni a panoráma röntgenen is, nagyon jól, ugye, mert a fémnek egész más a vetülete, tehát azt lehet látni. Amit nem lehet látni, a gyökérkezelést is lehet látni. Amit nem lehet látni, azokat a lappangó, mögöttes nekrotikus gyulladásokat, amiket már közösen a fémek és az ott lévő baktériumok többszörös toxicitással okoznak. Most itt nem használ semmilyen antibiotikum, mert nem
nem baktériumok okozzák, hanem a toxinok okozzák. És amit mondjunk, hogy a legrosszabb ebben az, hogy általában panaszmentesek a kedves betegek, tehát nem fáj a javarészében. A legrosszabb az, de gyakorlatilag ezt már az ortodox orvoslás is tudja, hogy mi a góc. A góc azért keresik, hiszen ha ott lenne fájna, nem kéne keresni, ugye? Akkor jelezi. Tehát a góc azt jelenti, hogy valahol van, és annak van egy másik vége, ahol a panasz, a tünet, ugye? Tehát ezért kell keresni. Na most számomra egy amalgám is góc, mert azból méreganyag távozik, ugye? Tehát én extrém vagyok, ez. De a másik, ugye a gyökérkezelt fog, amit nem lehet, tökéletes gyökérkezelés nincs. Sajnos ez már belátták. Mondjuk el, mert azért a kedves betegek azt hiszik, hogy ott minden oké a fogunkban. 2000 méter a dentin csatornákban, tehát kizárt dolog, hogy ott valamit is valaki föl tudjon tárni. Tehát a földcsatornát betömik, a mellékcsatornában fehérje marad, és hulla mérget termel. Ezért bűzös, ha kihúznak egy gyökérkezett fokot, bűzös. Merkaptánnak hívják, ez hulla méreg, na most gyakorlatilag ez folyamatosan a véráramba kerül, és ennek az ott lévő baktériumok azáltal, hogy le vannak zárva, ugye ők megijednek, és 10-szeres, 100-szoros, 1000-szeres toxicitással működnek. Tehát az a baktérium, amit kitenyésztenek, ami ott van, az sokkal agresszívabb, mint egy normál, ugyanolyan baktérium máshol a szervezetben. Küzd a túlélésért. Egy ilyen fogat, csináltak ilyen állatkísérleteket, ugye ma már nem csinálnak, beültettek bőr alá, és 72 órán belül meghaltak a nyulak. Vagy ugyanazt a betegséget kapták meg, ami a tulajdonosnak volt. Ha reumás volt, reumát, ha rákot, tehát gyakorlatilag ilyen kísérletek vannak. 2000 oldal anyag van erről, csak nem Engem tanuljuk. A doktornő tapasztalata érdekelne még az, hogy statisztikák igazán nem állnak a rendelkezésre, azért ez sem igaz, mert azért vannak már vizsgálatok, de hogy a praxisban tényleg egy amalgántömés milyen betegségeket tud okozni, vagy a gyökérkezelés valóban hosszú távon mit tud okozni a szervezetben? Gyakorlatilag ugye arról van szó, hogy ez egy raktározódó anyag, ugye? Na most mennyi időt volt a szájába? Egyrészt. Másrészt mire a tünet kialakul, addigra ilyen lappangó tünetek vannak, mert ma már azzal, hogy valaki fáradt, vagy alvászavara van, vagy gyenge vagy a koncentráció, ezt a 21. század stressz-szindrómájának tekinti, és rá se gondol, hogy ezt egyetlen amalgám tömés is okozhatja. Tehát ezek a tünetek, ha visszakérdezi a beteget, akár tényleg rákos beteg, ja igen, ő már 20 éve fáradékony, meg 20 éve fájt a feje, és 20 éve van magas vérnyomás, tehát gyakorlatilag ezek megvoltak, csak ezekre a tünetekre nem figyeltek oda. Viszont visszatekintve már a fogászatot senki nem fogja okolni, mert már azt se tudja, hogy hány foga van, meg már kihúzták azokat a fogait, amiben annak idején volt. Neki nincs már amalgámja, de volt? Ja, persze, volt. Hány évig? 20 évig. De már kihúzták, ugye? Mert már, tehát itt egy nyomozásról van szó. Tehát ez a holisztikus fogászat arról szól, hogy kinyomozom, visszafelé gombolítom az egészet, és majdnem mindig egy 18 hónap és 2 év közötti különbség van, amikor rájövünk, hogy ott valami történt, vagy cseréltek ez benne. Nem olyan nagy idő azért az életünkben. Nem, de mondjuk visszamegyünk azért, hogy mi történt, mikor kezdődött, mikortól. Hát egy 10 éve van neki az a, mit tudom én, akármilyen betegség, bőrbetegség, vagy valami immunbeteg, allergia. És mi történt előtte? És akkor kezd az ember nyomozni, és körülbelül 2 évvel azelőtt vagy cseréltek neki, vagy tették be az elsőt, vagy kicserélték, tehát valami, vagy akkor húztak gyökért, tehát valami olyan dolog történt vele, és én azt mondom, hogy minden krónikus betegség visszavezethető a fogászatra. Nagyon köszönjük. Jaj, de köszönjük. Ezt, drágám, pedig mi nem beszéltünk össze, hogy ilyen őszintén, mert erről van szó, ugye, hogy több oldalról világítsuk meg a nézőknek, a kedves magyar asszonyoknak, férfiaknak, hogy lássák a valóságot, hogy kérem szépen az amalgán, az méreg, és a gyökérkezelt fog, ahogy fogalmaztak gyönyörűen, ugye, az szintén állandóan mérget termelünk, és ezzel az összes krónikus betegségnek az egyik okát képezheti. Igen, hát ugye van külön a higany, de ott van ez a merkaptán. Most ha ez már metilizálódott, akkor
higany metil merkaptán lesz. Na most ennek 1000-szeres a toxicitása. Tehát ezek a fémek is, tehát gyakorlatilag mivel nem egy fémből van ugye az amalgám, ezek erősíthetik egymás hatását. Például a higany és a nikkel, mondjuk valakinek van egy amalgámtől, és a másik oldalra betesznek egy nikkel tartalmú hidat, ezek erősítik egymás toxicitását. Tehát az ominózus galvánáram akkor még hát inkább a galvánáram az egy megint egy más téma, mert gyakorlatilag majd fogjuk szintén látni, hoztam egy röntgent. Vannak olyan emberek, nekem volt egy olyan betegem Ausztriában, aki hallotta a rádiót. És ilyet már mi is hallottunk, hogy valaki a fogával befogta, de eddig ez ilyen reggel szinten. Nem, ez tényleg így volt, és a felesége mondta, hogy akkor most megy a cookingba, megy a izébe valahol. Cookingba, igen. Ott van a lipot. Ott van a lipot, úgyhogy oda elküldte, de valahogy eljutott hozzám. És ennek az embernek amalgám tömései voltak, és kicseréltette bioaranyra. Ez volt 20 évvel ezelőtt egy nagy divat Ausztriában, a bioarany, ami persze nem ér semmit, mert az arany is 20 féle fémből van egy ötvözet, na most mivel kicseréltette és nem tűnt el a szervezetből az amalgám, ez a bioarany, ez beaktiválta az egészet, úgyhogy hallotta a rádiót. És mivel annyiba került neki ez, nem én csináltam, hanem valahol megcsinálták, ő már úgy került hozzám, mint egy Mercedes, azt mondta, hogy nem szedeti ki, inkább elment a cookingba. Elment a cookingba. Igen. De aztán tehát nagyon sokan vannak, akiknek van egy fülzúgásuk, csak azért, mert 300 millivolt van a két fogsoruk között. Olyan áramerőségeket mérek én a rendelőbe, hogy azzal elemlámpát lehetne nyugodtan. Meg lehet gyújtani. Nyugodtan. Vagy olyat is láttam már, hogy valaki szerkesztett ilyen gyerekjátékot, és elindult fogárammal. De én most mondok egy sokkoló, itt volt egy drága, kedves betegünk, volt betegünk, akiket megmentettünk, most jól fogockodjon meg, kedves Emília, 10 amalgám fogtömést, teleáttéttel, hepatitis C, 4 millió vírus, stb. 9 hónap után teljesen tünetmentesen megmentettük a csapatunkkal, de 10 amalgám fogtömése és 8 tájogos gyökérkezelt foga, és amikor kérdeztem először, mert mi nagyon nagy súlyt helyezünk erre, kérdezem, hogy hát a fogait meg, hogyne, csináltunk panoráma felvételt, nem mutatott semmi, azt mondta az orvosnő, a fogai teljesen rendben vannak. Később, mikor mondtam, hogy a gyökérfogat ki kell húzni, akkor kiderült, hogy 4 órán át operálták, mert a tájog már az orrcsontot is megtámadta. Voltak ilyen esetei? Biztos? Hát nekem mind ilyen. Pillanatnyilag ezek a nehéz esetek vannak nálam, úgyhogy én csupa ilyen röntgenekről tudok beszámolni, ahol hát a 10 amalgám az ilyen átlagos, tehát a 8-10 amalgám. A doktornő adás előtt azt mondta, hogy ilyenkor már nem illene nyelni ennyi amalgámmal igen, mert a WHO szerint ugye van egy a víznek egy higanytartalma, ugye egy határértéke, és 8-10 amalgámnál ez 10-szeresét haladja meg. Tehát igazából ki kéne köpje a nyálát az, akinek ilyen van, mert ugye 5 liter ilyen savas folyadékot, ugye, elektrolit folyadékot nyel le, és csodálkozik, hogy refluxa van, hogy magas vérnyomása van, csodálkozik, hogy el vagyok savasodva. Na most itt az életmódváltozás sem segít. Ha nincs meg az okikezelés. Itt folytatjuk, de hogy azért van megoldás, és azért igazán lenyelhetjük majd a továbbiakban, amit le kell nyelni. Kedves nézők, maradjanak velünk, és várjuk Önöket a reklám után nagy szeretettel. Még egyszer nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket bel- és külföldön. Ez a mai nap tényleg, azt mondanám, a boldogság egyik napja. A Gyógyutak klubjában is gyönyörű gyógyult betegek jelentkeztek, akik tényleg nagyon súlyos állapotba fordultak hozzánk, és 6-8 volt, aki 3 hónap után talpra állt, és dr. S. János professzor például egy klinikán csodáról beszélt, mert 3 hónap alatt a mi ortomolekáris rendszerünkkel eltűntek a tüdő és a gerinc áttétek, és a beteg a saját lábán jött be hozzánk 3 hónap múlva a barátjával. Hát ezek tényleg az örömnapok, a boldogság napjai, majdnem azt lehet mondani minden nap, de a mai nap egy különleges nap. Milyen tisztelt hölgyeim, uraim, kedves magyar nézők, egy olyan kiváló szakember
jött el hozzánk dr. Rippel Emília fogorvos asszony, aki tényleg a legnehezebb fogászati esetekkel van nap mint nap szembesülve, ahogy mondta, átlagban 10 amalgám fogtöméses, vagy még több fogtöméses, vagy gyökérkezelt fogú hölgy vagy úr jön el hozzá, kérem szépen, és rámutatott, pedig nem beszéltünk össze, hogy a szívembe beszélt, kérem szépen, hogy kérem szépen az amalgám fogtömések és a gyökérkezelt fogak az először is a sejtjeink, az életerőnk energiagyárának, a mitochondriumnak a súlyos károsodás, hogy a higany, a folyékony higany az bemegy nem csak a sejtmembránt, hanem a sejtmagot, a génállományunkat, nem? És a génállományon kívül a sejtek energiagyárt, a mitochondriumot károsítjuk, és az energiahiány, ez Palmer-Simon Dylan Hartwell is rámutatott, az energiahiány a rák egyik oka. És ő kimondta azt, pedig nem onkológus, és nem beszéltünk össze, hogy szerinte az összes krónikus degeneratív betegség szintén amalgám fogtöméssel az élelmiszerekben, az ivóvízben, a kozmetikumban, stb. És a sejtjeinkben és a zsírunkban kumulálódó, raktározódó nehéz fémeknek a lassú felhalmozódásával függ össze, úgyhogy ezért, amiről ma is szó volt a Gyógyutak klubjába, törődjünk naponta fél órát legalább az egészségünkkel, táplálkozzunk tudatosan, és nézzük meg, amit most mondott a legfontosabbat, a fémmentes fogorvoslás, de főleg a megelőzés. Ápoljuk a fogainkat, ne forduljon az elő, hogy kérem szépen, itt volt egy kedves betegünk, hogy 10 amalgám fogtömés és 8 gyökérkezelt gennyes fog, természetesen, hogy súlyos rákos volt, de én találkoztam, és most sokkolom egy kicsit a nézőket, egy drága, gyönyörű fogászatilag, most fogockodjon meg mindenki, 18 gyökérkezelt foga volt, vastagbélrákkal, jött hozzám egy Észak-Dunántúli ugye információs központunkba, súlyos vastagbélrákkal, 8 hónap után rendbe hoztuk, de ki kellett a 18 fogát húzni és pótolni, de azóta is boldogan él, és most osztályvezető főorvos egy Észak-Dunántúli kórházba. Ugye azt, hogy a fogak és bizonyos szervek között kölcsönös kapcsolat áll fenn, azt már több ezer éve a kínaiak megmondták, mi meg látjuk most a napjainkban. Mit lát a doktornő? Mert tudom, hogy a képanyagokat is hozott, amiket be tudunk mutatni, és nagyon szemléletes és nagyon tanulságos. Nagyon szeretnénk látni. Kérnénk szépen úgy, a kérnénk képeket. a kedves, tisztelt kollégákat a következő képekre. Panoráma röntgenkép is lesz meg itt az elejét. Gyakorlatilag igen. Ez egy összefoglalása ennek az egész ennek a holisztikus fogászatnak, ami persze szintén a megelőzésen alapszik, de ha már, ugye itt 2 utat választottunk, ugye egyik az angyali és az ördögi út. Ha már az ördögi út indul el, és kapunk egy amalgám tömést, akkor gyakorlatilag elindul az a folyamat, amalgámtömés, elhal a fog, gyökérkezelik, mi történik, lerakódik, stb. És el kell jutni, de ehhez még a középen látjuk, hogy ott vannak a környezetszennyező anyagok is, és el kell jussunk oda, hogy elő kell készíteni ezt a szervezetet. Itt folytatjuk, de Tamás van a vonalban, nagyon sok szeretettel köszöntjük. Tessék, köszönjük, kedves Tamás! Parancsoljon! Igen, jó. Tessék, parancsoljon. Önöknek. Lenne 2 kérdésem is, szerintem mindent lehetne válaszolni egy válaszban. Doktornak mi a véleménye a fogbaültetésről, és hogyha a gyökérkezelés nem, akkor mi? Nekem van egy olyan fogorvosom, aki szintén nem szívesen csinál gyökértömést, de visszakérdezett, amikor mondtam ezt neki, hogyha ez nem, akkor hogy mentjük meg a fogat? Tehát ez az első, hogyha nem gyökérkezelés, akkor mi, és a fogbeültetés mi a véleménye, mert ugye mikor én fiatalabb voltam, akkor inkább húztak, mint tömtek, hiányos a fogazatom, nem szeretném a pohárba látni, inkább a tükörbe, eredeti helyén.
Úgyhogy ezeket kérem válaszolják. Köszönjük Tamásnak az értékes kérdéseit, és doktornőt várjuk izgatottan. Itt most visszakérdezném, hogy szeretné pohárba látni a máját. Mert ugye fogból 32 van, és hogyha itt az immunrendszerről van szó, tehát azt mondjuk, hogy fogat szeretnék, vagy immunrendszert, akkor elvesztem egy fogamat. Most a májamat vesztem el, a vesémet, vagy a fogamat, vagy a belemet. Szóval azért itt különbséget kell tenni. Ma már azért van egy fogászat, amit fémmentesen minden megoldható, és itt jön az implantáció. Ellene vagyok minden fémimplantátumnak, ezek a fémimplantátumok szintén fémionokat adnak le a csontba, ezek egyértelműen antenna szerepet játszanak a mai világban, amikor ennyi elektroszmog van, mobiltelefon, stb. Nagyon sok példa van arra, hogy 3-4-5 hónapon belül egy implantátum mögött már megjelent a krónikus betegség, beleértve a rákot is. Tehát ma már minden fémmentesen megoldható. Tehát most nincs arra kifogás, mint 20-25 évvel ezelőtt, amikor az ember eljutott és meghúzta a vállát. Hál' Istennek van a NASA, és mindig van egy melléktermék, amiből valamit kap a kicsit az orvostudomány is, és ma már ott van a cirkonium, tehát van cirkonium implantátum, cirkonium híd, sokkal tartósabb, esztétikusabb és egészségesebb. Ezek biokompatibilis anyagok, tehát nincs szükség erre, ami itt még történik. Ezek gyakorlatilag egy bizonyos lobbinak még az utolsó rugdalózásai. De hogy mi történt egy ifjú hölgyel, itt Panoráma Röntgen tanúsítja, mert ugye a doktornő elhozott magával ilyen képeket, azt kérném szépen majd a kollégáktól, és az esetet addig elkezdeni, hogy ominózus vese beteg hölgy. Igen. Na, ezt először nézzük meg. Ez is nagyon érdekes. Ugye itt amalgám tömések mellett egy aranykoronát helyeztek be, és ott látjuk azt, úgy hívják, hogy amalgám tetoválás. Tehát gyakorlatilag a szervezet úgy védekezik, hogy a nyálkahártyába kidobja, tehát sejtszinten és láthatóvá válik, és ilyet nap mint nap lát az ember. Van olyan, akinek az egész szájpadlása így néz ki. Tehát ott most el lehet képzelni, hogy milyen operációt lehet csinálni, nem lehet valakinek, szóval ez egy komoly feladat, hát ezek nagyon komoly. Igen. Ebben az esetben látjuk a galvánelem hatást, ugye fölül kapott egy aranyhidat, alul ott van 4 amalgámtömés, ennyi millivolttal, amit itt látunk, szintén nyugodtan egy elemet lehet működtetni, állandó tinnitus, fülzúgás, fejfájás, féloldali, faciális, trigeminus fájdalom, stb. Amint mindegy volt az első, vagy az amalgám, vagy az arany kikerül, abban a pillanatban a tünetek fele megszűnik, és persze az egészet kell eltávolítani, fémmentes megoldás kell, és utána nem elég az, hogy a szájából kikerül, hanem egy nehézfém kivezetés és méregtelenítésre van szükség. Muszáj rákérdeznem, annyiféle hiedelem él az emberekben, hogy mennyi fogat lehet egyszer ugye a magánfogtömés kicseréltetni, ennek mi a szabálya, ha van egyáltalán ilyen szabálya? Hát van hasonló, tehát van egy ilyen protokolláris szabály, ugye, hogy kvadránsonként. Na most, hát attól is függ, hogy egy kvadránsban 5 van, és nagyon beteg az illető, akkor ott is mérlegelni kell. Mi kinezológiával dolgozunk, ami egy nagyon jó visszajelző rendszer, és egész pontosan individuálisan egyére szabottan tervezzük meg, hogy hányat veszünk ki egy alkalommal. Nagyon súlyos betegeknél lehet, hogy a 10 amalgámot 10-szer vesszük ki, és aki megelőzésre jön, annak lehet, hogy 2-3-szorra ki lehet venni. Tehát egyéni. Attól függ, milyen az immunrendszere. Mert erre egy immunválasz következik. Tehát mindenképp olyan immunrendszerrel lehet csak elkezdeni, ami ezt az időzített bombát. Itt mit látunk? Hát ez egy szájból kikerült fémanyag, ami hát ilyen 600 millivoltos feszültségeket mértünk, ott látunk az aranyillétől kezdve, aranyhídtól egyéb fémekig, és akkor még az amalgám, azt hiszem nincs is teljesen ott, vagy csak egy pár amalgámtömés. Na most ezek gyakorlatilag olyan, mint hogyha nem tudom én, tényleg valamilyen ilyen összeraknának, vagy nem tudom én, valami szerkezetek lennénk, hogy fémmel kiegészítjük, becsavarozzuk, és akkor majd működik. Itt inkább azt látjuk most, hogy ugye milyen védelem alatt, tehát mindenképp védelem alatt kell eltávolítani, hogy ne jusson a nyálkahártyába egyáltalán további terhelés, és kap mindig egy oxigént a beteg, ugye, hogy ne tudja belélegezni.
nagyon különleges fúróval kell dolgozni, tehát ezek megvan ennek a protokollja, hogy dolgozunk, de még így is, tehát mindenki a legfontosabb védelem, tehát a legnagyobb védelem. A fogorvosok javarésze föl van szerelve ezekkel a... Nem biztos, hogy annyira nagyon nagy technikai háttér. Ez nem egy nagy beruházás, ez inkább agyilag kéne beruházzanak. Szóval ezek nem olyan beruházások, ami megrengetné a fogászatot, mert ugye az a beteg szívesen fogja ezt dotálni, hogyha tudja, hogy az egészsége érdekében történik valami. Mi lett volna, ha időben tudta volna? Itt? Hát itt egy hölgyet látunk, hány hölgynek a röntgenképét látjuk, ott beleírtam a vesefogakat. Ennek a hölgynek mind a két veseelégtelenséget kapott, mind a két vesét eltávolították, és kapott egy veseimplantátumot. Senki nem kérdezte meg, hogy mi van a fogába, hogy van a fogával, hanem még pont az implantáció előtt betették neki ezeket a fémeket is a szájába. Természetesen immunrendszerileg nem bírta, nyirokrendszerileg nem bírta, kilökte azt a vesét is, most is dialízisen van, mindent kicseréltünk, óriási kavitásokat találtunk, tehát azokat a nem jól, foghúzás után nem jól kipucolt gyökértömés maradványok, tehát olyan csont deformációkat láttunk itt, amit nem is lehet a röntgenen látni, tehát ezt csak ott láttuk, amikor... Tehát ezeket mind eltávolítottuk, kérdezés nélkül, 30 év körüli a hölgy, az összes gyökérkezelt fogát eltávolítottuk, és most vár egy implantátum, de ez nem fog már maradni. Mert olyan immunrendszere van, hogy ez már be tudja fogadni majd. De egy dolgot, ami engem most egy kicsit nagyon megrendített, hogy tényleg a panoráma röntgen tényleg ezeket a súlyos elváltozásokat nem mutatja ott is mindig. látunk még valami egészen furcsa képet. Kérnénk szépen a kollégákat, ha vissza lehet menni, a legutolsó képre itt vagyunk. Na, ott van ugye egy csapos fog. Hát én nagyon ellene vagyok a csapos fogaknak, ugye meg lehet nézni, az a jobb alsó sarokban az a kihúzott gyökér. Szóval nem egy kőkorszaki ez nem egy kőkorszaki fosszília, hanem az a fog a kihúzás után. Tehát el lehet képzelni, hogy mi van a csontba ilyenkor. Tehát ez nem csak egy foghúzás, ezt fel kell tárni, ezt az egész csontszerkezetet ott ki kell pucolni. Ott egy komoly műtét. Ez egy komoly műtét, de ott komoly fémek, baktériumok, tehát ez egy nagyon komoly mikroklíma, ami ott van, ahonnan persze szóródik az egész szervezetben. Na most, ha ilyen van 5-6-7, el lehet képzelni, hogy ugye minden meridián átfut a fogakon, minden szervnek valamilyen foggal összefüggése van. Tehát akkor csak az a kérdés, hogy melyik szerv, melyik a gyenge pontja, melyik fog először reagálni. Ugye járnak természetesen onkológiai kezelés alatt álló betegek is. Sajnos ugye itt a megelőzésen lényeg, de esetek javarészében már betegen keresik meg a doktornőt, mikor az okokat próbálják felkutatni. Mi a tapasztalat? Milyen tényleg onkológiai megbetegedések lehetnek kölcsönhatásban a rossz fogakkal? Illetve ugye van a másik kérdéskör, ha onkológiai kezelés alatt áll valaki, akkor mehet-e fogorvoshoz? Mert sokan nem mehet, tőle. kell, hogy menjen. Tehát az a kérdés ilyenkor ugye, hogy az onkológiai kezelésnél nyilvánvaló, hogy hát az egy valamilyen módon egy immunszupressziós kezelés is. Tehát olyankor mindig egy fokozott immunerősítésre van szükség, tehát arra megint egy időt kell hagyni, de nem nekiesni rögtön, hanem fel kell erősíteni a szervezetet, és amikor ott van, akkor minél előbb mindent eltávolítani. Tehát arra nem lehet várni, hogy majd, ha meggyógyulok, akkor fogom csinálni, mert ott van ez a macska megharapja. Akkor nem fog meggyógyulni. Tehát gyakorlatilag első, de nem az, hogy most nekiesek, hanem igenis el kell neki magyarázni, hogy nagyon fontos, de nem egyik napra a másikra alakult ki a betegsége se, akkor most természetesen ezeket a folyamatokat végigcsinálni, és akkor a megfelelő időpont. Az időpont nagyon lényeges. Andrea van a vonalban, nagyon sok szeretettel köszöntjük. Jó estét kívánok, nézem a műsort, és éppen aktuális problémám van, eléggé aggasztó. A lányomnak gyökérkezelve volt egy foga, majd most elkezdett fájni, visszamentünk a rendelőbe, de hát sajnos nem ahhoz a doktornőhöz, aki eredetileg csinálta. Ezért csináltak egy röntgent, és halálnyugalommal a doktornő megjegyezte, hogy bemaradt a foggyökérben egy tű darab.
Hát, és ettől be van gyulladva, nem biztos, hogy ettől, ugye, hanem körbe van ott gyulladva az egész. Hát Andrea, tartozó, hogy már a műhiba perek, ugye kicsit más adásnak, itt a kérdéskörét kimerítjük, de én azt tudom mondani, hogy ez még csak nem is műhiba, tehát ez megtörténik. Hát vannak olyan szűk gyökércsatornák, hogy igen, szóval ez minden fogorvos életében, aki gyökérkezel, megtörténik. Sajnos azt tudom mondani, hogy az ilyen fogat ki kell húzni, mert ez biztos, ebben biztos, hogy nem lesz egy tökéletes gyökértömés, ami egyébként sincs, de mondjuk, ha még mondjuk szakmailag azt lehet mondani, tehát ez nem lesz gyökér, ez állandó gyulladást fog fenntartani, ugyanakkor ott a fém. Hölgyről van szó, ugye Andrea lányáról, esztétikai megoldásként akkor mit tudunk majd javasolni utána, ha ott minden levonult, ugye gyulladás? Zirkónium. Hát mindig van megoldás, szóval mindig van fémmentes megoldás, és ezt hangsúlyozom minden betegemnek, mikor ugye az első az, hogy Jézus Mária, mondom, szeretne szép fogakkal meghalni, vagy nem olyan szépen életbe maradni. Tehát gyakorlatilag azért mégis inkább a másodikat választjuk, mindig van megoldás, fiatalkorban pláne, tehát mindig lehet egy fémmentes megoldást találni, ott is nyilvánvaló pénztárcától függően mindig lehet egy olyat találni, ami sokkal többet ér, mint ha az a fog, az a szervvel kapcsolatban esetleg tényleg valami komoly betegség. Ha már fiatalkorról beszélünk, ugye azt se felejtsük el, hogy itt van ugye a méhlepény, a placenta, ami azt gondoljuk, hogy a babákat a pocakban nagyon sok mindentől megvédi, de nem ám az amalgámtól. Hogy is van ez? Hát itt jön be a megelőzés. Tehát, hogyha itt jönne be az a megelőzés, hogyha egy egészséges társadalmat szeretnénk, akkor gyakorlatilag tilos lenne az amalgám, mert mindegy az, hogy mikor készül, tehát nem szabad terhesség alatt se be, se kifúrni semmilyen amalgámot, de még a szoptatás alatt se, tehát ez tényleg tilos. De mindegy, hogy mikor készült az az amalgám, annak egy bizonyos százaléka, és főleg az első gyerekbe a placentán sajnos ugyanúgy, ahogy az agyvérgát nem szűri meg, a placenta se szűri meg, és a higanyát megy a gyermekbe. Villámgyorsan, mert az idő rohan, a gomba megköti a nehézfémet. Nagyon sokan gombás fertőzéssel küzdenek, akár a szárnyák a hártyán, elkezdik a gombákat szépen kiírtani, ott vannak viszont a nehézfémek a szervezetben. Miért ne tegyük ezt? Hát azért, mert mindig nézzük az ok-okozati összefüggést. Tehát az ok-okozat arról szól, hogy a gomba azért szaporodott el, mert ott van a nehézfém. Tehát valahol ez egy szimbiózis a szervezetben, egy védekező rendszer, akár férgek is. Tehát ők föl tudják a saját anyagcseréjükbe venni, raktározni tudják. Na most, ha én az ok-okozati összefüggésből megszüntettem a gombát, mert lehet ölni gombát, ezek a méreganyagok bekerülnek újból a szervezetbe, és valahol újból le fognak rakodni, a legrosszabb esetben az agyba, ugye, mert rögtön vérbe kerülhet. Itt folytatjuk, Ildikó van a vonalban, sok szeretettel köszöntjük, tessék parancsolni. Kezdj csókolom, kedves Ildikó. Szeretném mondani, hogy az utolsó szóig igaza van a doktornőnek. A fiam példáját próbálom röviden elmondani, 2,5 évig kezelték a lábán lévő tromboflebitis, tehát véna gyulladás miatt, ami hát teljesen érthetetlen volt, fiatalember nem volt vissza erre egyébként, és aztán a bőrgyászati klinikán kiderítették, hogy hát a fogát, egy gyökérkezelt fog volt a dolog hátterében. Most már a fogat kihúzták, és az állandóan visszatérő gyulladás elmúlt. Hát ez érdekes lehetne, elnézést, hogy a meridián, melyik meridián? Hogyne. Hát mondjuk ilyen részletességgel én nem tudom, most közben nem hallom persze a doktornőt, csak látom a televízióban, hogy beszél. Nagyon köszönjük szépen Ildikónak az értékes hozzászólását, és ez a megerősítés, mikor ugye a túloldalról halljuk, nem csak mi beszélünk, hanem a kedves lakosság, és tényleg a gyógyulásról tudunk beszámolni, hogy rendezik a fogakat, és bizony megszűnnek, hála jó Isten, a panaszok. De hogy ezzel kapcsolatban mennyire igaza van a drága Emiliának, és hogy ezt így felhoztam Meriának, mert én 2 évig tanultam Kínába, és egy nagyon jó barátom, a félnézsúlyú osztrák kung-fu bajnoknak állandóan nagylábú nyakgennyesedett. Hát ugye küzdősportban egy gennyes nagylábúj az egy óriási probléma, és eljött Németországból Bécsbe, és szintén panaszkodott, és azt mondta, a foga is fáj, mondtam, menjél egy kiváló kolléganőhöz, valószínűleg ismeri is, mert Bécs legjobb fogorvosnője, nagyon csinos asszony is,
egymásba szerettek, és megkérdezte persze, mert állandóan sántított, hogy te mondjad, te miért sántítasz állandóan? Hát azt mondja, nem tudom, hónapok óta kapok liter számra antibiotikumot, és nem gyógyul, a Favoritán Strasszén van különben a praxisa, kérem szépen, és azt mondja, mutassad a fogaidat. És a Meridiánon volt, kérem szépen, a nagy lábúj, a fog rendbe lett hozva, 2 hét alatt meggyógyult a barátom, és most megint osztrák bajnok lett. Szóval mennyire a meridiánokra, ilyen dolgoknál figyelni kell, hogy az egyes szervek melyik meridián fekszenek, és akkor ott kell fönt keresni a bajt. Így van. Zárszóként mi a valódi biológiai fogorvoslás? Hát a valódi biológiai fogorvoslás ugye az embert egy egységként tekinti, tehát egészként, és épp ezért törekszik arra, hogy egység, ez a magyar nyelv nagyon jó, és egészség. Tehát ez gyakorlatilag egyről szól. Itt az okokat kell keresni, tehát nem analitikusan elemezni és a tüneteket gyógyítani, hanem az okokat kell megkeresni, és azt szintetizálni, ugye, hogy a fogon egy ember lóg valahol, és milyen összefüggéseket tudunk a csont, a száj, a fogak és az összes többi maradék szervek között, milyen összefüggéseket tudunk a gyógyítás érdekében kimutatni. Tehát itt mindig arról szól, hogy ez egy dolog. Tehát nem vonatkoztathatom el a fogakat, ez nem csak reparáljuk, tehát ez nem fogfelsőrész készítés, hogy megcsináljuk a fogakat, hanem megnézzük azt, hogy milyen összefüggéseket tudok és milyen megelőzést tudok ebben a témában. Milyen tisztelt Hölgyeim, Uraim, azt hiszem ritkán hallottak a fogászatról, főleg a jövőnek a fogászatáról, a fémmentes fogászatról ennyi értékes információt. Nagyobb tisztelt, azt hiszem az EHO TV csapata és az összes magyar néző nevében megköszönjük dr. Rippernek, hogy eljött, és ennyi csodálatos, főleg nekem, mint rákutatónak csodálatos információkat adott, és ennek értelmében önöknek egy kellemes hétvégét, és mindig, ami a legfontosabb, jó egészséget és bölcsességet kívánok. Viszontlátásra jövő szerdán a Pulzusban.